Sziasztok! Zanin János vagyok, Szegedről jöttem. Nagyon régóta kísérem Zsuzsi munkásságát, és neki köszönhetően ismertem meg Markot. Legelőször, ami megragadott az egész internetes marketingbe, az a webkonferencia intézménye volt, amely lehetővé tette azt, hogy Markot rendszeresen hallgassuk. Még úgy is, hogy ő neki akkor kora reggel van, nekünk meg már úgy kezd este lenni, de mindig rendre sikerült ezt megvalósítani, és már ott is rengeteget tanultunk tőle. Én a tanultakból nagyon sok mindent hasznosítottam, saját webkonferenciákat tartok, vannak blogjaim, rengeteg bejegyzést ejtettem már rajtuk, választottam magamnak egy úgymond munkanevet, amit Noni Anónak neveztem el, és mindenhol ezzel regisztrálom magam. Ez segít abban, hogy sokszor megtaláljanak olyan emberek is, akikről nem tudtam semmit. Tehát én nem kerestem őket, ők maguk keresnek meg engem. Ezen a 2 napos képzésen azért veszek részt, mert sosincs vége a tanulásnak. Az internet marketing olyan gyorsan fejlődik, olyan gyorsan halad, és olyan újabb eszközöket tesz a kezünkbe, amelyekkel fokozottan tudjuk az üzletünket építeni, és mindezt majdnem úgy, hogy ki sem kell mozdulnunk sehova. Néha természetesen igen, de az esetek túlnyomó többségében mindent otthon tudunk csinálni. És aki már ült órák hosszat forgalmi dugóban, azt tudja, hogy miről beszélek, és gondolom, hogy valamennyien voltatok már ilyen helyzetben. Vagy volt része olyasmiben, hogy olyan emberek, akikre bizton számított, hogy megjönnek valamilyen találkozóra, nem jöttek el. Az internetes marketing lehetővé teszi azt, hogy olyasmit tudjunk megvalósítani, hogy csak azokkal az emberekkel kell foglalkoznunk, akik maguk is akarják a dolgot. Ez a tanítás, ez Tom Bagel-Scheitertől származik, hogy csak azokkal tudunk üzletet építeni, akik maguk is akarják. Hogy ezeket ki tudjuk válogatni, illetve ők saját magukat válogassák ki, ahhoz az internetes marketing rengeteg segítséget nyújt, és ez a sok-sok eszköz, most csak egy párat említettem, amelyeket használni lehet, és a zömük egyrészt az, hogy nem kerül semmibe, másrészt a kezelésük borzasztó egyszerű, úgymond aki be tudja gépelni a nevét a billentyű soron, az a többit is meg tudja ezzel valósítani. Én a jövőben is részt kívánok venni az ilyen hasonló képzéseken, és azt kívánom, hogy minél többen kövessétek a példámat. Ezúton még egyszer megköszönöm Zsuzsinak a szervezést. Tudom, hogy egy ilyen szervezés rengeteg munkával és utánajárással jár. És persze Márknak, hogy ilyen távolról idejött hozzánk is, a Magyar Hangjának, Mártai Szilárdnak ezt a tökéletes fordítást. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget.